Én most szeretném mondani, hogy nem fogok szántóföldi gazdálkodásról beszélni, kertgazdálkodásról fogok beszélni. A szántóföldi gazdálkodásról is akarnak hallani, azt egy másik alkalommal tudom csak elmondani. Azon kívül nekem abban sok gyakorlatom nincs, bár már kacérkodtam direktvetéses eljárásokkal, de inkább maradjunk ennél, mert azt hiszem, hogy itt már az idő az megmérte ennek a módszernek a jóságát. Az én előadásomnak, már ennek a másodiknak az a cím, hogy ember és környezetkímélő kertgazdálkodás. Ez azt jelenti, hogy emberkímélő, hát először is remélhetőleg egy teljes beltartalmi értékű táplálékkal lát el bennünket, mert hogy minden olyat nem csinálunk, ami a beltartalmat csökkenti, ezért emberkímélő, de olyan értelemben is emberkímélő, hogy befejeztük a saját magunk testének a sanyargatását, amikor tűzőnapon gyomlálunk, kapálunk, locsolunk, meg szántunk, meg ásózunk, meg nem tudom, mit csinálunk. Tehát, hogy mindezek a tradicionális kertészeti munkák teljes mértékben fölöslegessé válnak, és hát környezetkímélő természetesen azért, mert hogy magának csak a természetnek az erőire támaszkodik ez a módszer, és ami a legfontosabb benne, hogy nulla növényvédelem, tehát nem bio, nem öko, semmi növényvédelem nincs benne, sem növényi permetekkel, tápokkal és nem tudom, tehát semmiféle beavatkozás nem történik a kerti ökoszisztémában. Tehát ezek a legfontosabb dolgok, amiket előjáróban szeretnék elmondani róla. Csak egy kicsit reklámozom magamat, és átöltöztem, ugye, mert jobban érzem magamat a kertbe, és az az igazság, hogy ezzel a képpel szoktam kezdeni az előadásomat. Tudnék, rájöttem arra, nem az itteni emberekről beszélek, hanem általában azok, akik a kertben növényeket termesztenek. Nem érdekli őket, hogy emberkímélő, de szeretnek dolgozni, inkább kapálnak, ezébe tűző nap, bármit csinálnak. Persze nagyon szeret a magyar dolgozni. Aztán nem érdekli őket, hogy környezetkímélő, az végképp nem érdekli őket. Egy dolog érdekli, terem. Na hát akkor kimentem a piacra, megvettem a legjobb karalátét, meg zellert, lefényképeztem magamat, és akkor itt lehet látni, hogy terem. Jó? És kielégítettem a legfontosabb igényt, terem. Oké. Jó, tehát még egyszer, ha nem emlékeznek rá, hogy mindent írtam, ezt most megismételtem nagyjából, ezzel nem húzom az időt. Tehát mit tegyünk a harmónia érdekében? Utánozzuk a természetet, és hogyha nem kitakarunk, tehát nem felszántunk, nem fölásunk, akkor cserébe takarjunk be a őszre. Hát így néz ki az én kertem ősszel, brutális. Az első évben 60 centi vastag alommal letakartam. Hát az, hogy milyen ez az alom, azt majd mindjárt el fogom mondani, mert nem mindegy, hogy milyen ez az alom. Tehát a koncepció az volt, hogy amikor megvettem ezt a kertet, akkor ez egy agyagos, kavics talaj, tehát csak a hagyományos módon lehetett benne küszködni. Én is csináltam bio küszködést, bio módszerrel küszködtem a talajjal, és aztán rájöttem arra, hogy én túl lusta vagyok valószínű, tehát én ilyen fölösleges dolgokat nem fogok csinálni, és tekintet arra, hogy volt ott néhány darab lovam, és annak keletkezett alma, friss alma, tehát ez az alatt azt kell érteni, hogy 24 órás alom, bealmazok este, és másnap este mondjuk kiszedem onnan az almot, tehát 24 órát át, mondjuk egy fél bála szalmán egy ló, pisült kakát rá, összekeveredett, taposgálta, és akkor én ezt kihordtam szépen ősszel a földre. Jó, egyébként mert csak ősztől almozom a lovakat, októbertől, és mire jön a kemény fagy, tehát így mondjuk december elejére, addigra betakarom ezt a területet. Hát ezt pont kimértem, ezt a területet, ez egy 500 négyzetméteres kert itt, ezzel kezdtem,
Tehát még egyszer mondom, 14 évvel ezelőtt kezdtem ezt a tevékenységet el. Tehát ez még itt valamelyik első évekből származik ez a felvétel, és hogy rögvest megmutassam, hogy néz ki a kert nyáron. Tehát nyilván sokan nem tudják elképzelni, hogy a csodában van. 60 centi ilyen mulcsot ráhalmoztam a kertre, és akkor abban még lehessen valamit ültetni, vagy szóval, hogy lehet ezt egyáltalán megoldani. Na hát, meg hogy teremben benne valami. Tehát így néz ki a kert nyáron. Arra szeretném fölhívni a figyelmet, hogy ugye itt vannak benne mindenféle növények, hatalmas nagy vegyességben. Tehát azt szoktam mondani, hogy ha valamiből egy sort ültetünk, az már monokultúra. Tehát ilyet nem szabad csinálni, de el fogom mondani, hogy miért nem. Szerintem mindenki helyesen is fogja. Viszont tessék megnézni, hogy a növények között ki van az úgynevezett ószint. Ugye? De mintha az erdőben ott látnánk az avart. A szalmának a tetején ugye a maradványa, mert hogy a legtetején kiszárad, tehát nincs meg a rebomlásnak a feltétele, és ezért képződik ez a szint a tetején, és ettől egész nyáron megmarad a talajnak a védelme. Tehát összefoglalom, hogy miért jó, hogyha betakarjuk, mert most már ezt az előzőek után mindenki tudja. A takaró megakadályozza a talaj erózióját, megakadályozza a betömörödést. Képzeljük el, hogy ezzel a 60 centis valamire lépek rá, akkor nem a talajt fogom agyon taposni és betömöríteni, hanem rálépek erre a laza valamire, akkor lelépek róla, akkor az ki is fogja magát nyomni. Ugye megakadályozza a talaj kimosódását, ez a klasszikus kilúzódási szint című cirkusz itt megszűnik gyakorlatilag, hiszen minden egyes csepp víz, ami erre a laza takaróra érkezik, akár télen, akár nyáron, az be fog szivárogni ebbe a takaróban. Ugye Magyarországon van 200-250 mm csapadékhiány a vegetációs időben, és ezt általában a magyar öntözéssel pótolja. De az a csapadékmennyiség, mondjuk nálunk van 550-600 mm éves csapadékmennyiség, ha van, akkor ez bőven elegendő a növényeknek a vízigényéhez, de csak abban az esetben, hogy én ezt a csapadékot télen megfogtam. De miután megfogom és tározom ebbe a takaróba, illetve magában a talajban, ugye a humusznak hatalmas, televég magyarul, hatalmas víz felvevő kapacitása van. Valaki látta az én filmemet, ugye ráöntöm a 20 liter vizet a föld, ezt így szívve be, hogyha egy közönségesen művelt földre öntöm, akkor azt fogjuk látni, hogy nem bemosódik, hanem megy jobbra, megy balra, de nem fogja a talaj egyhamar beszívni. Jó, és ez nagyon-nagyon fontos dolog, amit most mondtam, mert az egész víz problémánk, ami itt a Kárpát-medencében, de szerte a világon kialakult, az pontosan azért van, mert ugye megfosztottuk a talajainkat ettől a bizonyos takarótól, nem tudja a vizet megőrizni, de magyarul mondva a vízgazdálkodás az a csapadékvízzel való gazdálkodással kezdődik, és nekünk a csapadékvizet kell megfogni, nem elereszteni a betonon, meg a lejtőn, meg mindenhova, összegyűjteni kanálisba, bevezetni a Dunába, kiárasztani a Dunát, és akkor azt mondjuk, hogy sok vízon gyorsan nyomjuk ki az országot. De hogyha ott, ahol keletkezik, képes a talaj felszíne ezt a vizet tárolni, akkor ez a vízmennyiség ugye nem fog onnan eltűnni nyomtalanul, de viszont a növényeink vízigényét fogja pótolni. Megakadályozza a gyomrosodást, értelemszerűen, és ezt még ugye megtoldjuk olyan praktikákkal, hogy nem csak, hogy nem gyomorunk, hanem még a kultúrnövényt is úgy veszünk ki onnan, hogy ne húzzuk ki a földből. Kiegyenlíti a külső hőmérsékleti ingadozásokat. Erről még eddig nem volt szó, de tessék elképzelni, hogy a tarló hántás után mondjuk egy tárcsázás szép fekete talajt felhozza, tarlót betárcsázza
olyan hőingások vannak a talajnak a tetején, hogy hősokkot kap a talajban lévő élővilág. Az a kertész, aki otthon mindig szépen feketén tartja, barnán tartja a talajnak a felszínét, az ne számítson arra, hogy a talajnak a felső 5-10 centis rétegében olyan élettel számoljon, amelyik segíti majd a növénynek a tápanyag felszínését. Egyszerűen ellehetetleníti ez a hihetetlen napi hőingás a talaj felszínén a mikrobiális életet, és ha viszont betakarom, akkor ez a hőingás, egyébként a méréseink szerint ez 0,2 fokra csökken le. Hát tessék elképzelni napi hőingásokat, valamikor 60 fokra fölmelegszik a talajföldszín tűző napon, éjszaka leesik 10-15 fokra, mondjuk egy derült nyári, tessék végig gondolni, micsoda hihetetlen hőingás, micsoda stresszet okoz a talaj élővilágának és magának a növénynek. Ezt gyakorlatilag ki tudjuk zárni, ezt a stressz tényezőt. A takaró biztosítja a normális talajéletet, tehát televénytalaj keletkezik, és abban ez a megkövetelt 15-35 tonna hektáronkénti élet meg lesz, és hogyha ott van, akkor lesz valaki, aki segíteni fogja a talajban egyébként rendelkezésre álló tápelemeknek a felszívhatóságát. És hát ugye élővilággal elépesünk, és majd ez pedig önszabályozza magát. Amit elveszünk a talajból, azt vissza kell adni, mert ha nem adjuk vissza, akkor értelemszerűen nem tud miből megújulni. Tehát azt kérem szépen, hogy még a szalmát is összebállázzuk, és elvisszük a égetőbe, és azt is elégetjük, hogy izéből biogázt csinálunk, tehát hogy minden szerves anyagot elviszünk onnan, a növény gyökere marad benn, ha egyáltalán benn marad. Ez túl kevés. Amit elvettünk, azt vissza kell adni. Az ember ugye a saját maga ürülékét elviszi, és egy úgynevezett szennyvíz tisztítóban értékteleníti azt az anyagot, ami elegendő lenne annak az 500 négyzetméternek a tápanyag utánpótlása. Egy embernek az éves ürülék termelésében van 10 kg nitrogén, 1 kg kálium, 1 kg foszfor, az pont elég arra az 500 négyzetméternek a szerves anyagpótlására. Tehát ugye ilyeneket csinálunk, de még egyszer mondom, ettől marha jó, annyira GDP. Akkor rátérnék arra, hogy ez a takaró, mert mondtam, hogy ez nem mindegy, hogy van összerakva, hogy miből, mikor és mennyi ilyen takarót rakjunk össze. Mielőtt ezt a mulcskészítést hozzákezdünk, először meg kell értenünk a komposztálódásnak a menetét. Ugye 3 feltétel szükséges, ahogy már ezt elmondtam, de ez most még egyszer nagyon fontos megjegyezni, kell megfelelő nitrogén-szénarány. Ez a megfelelő nitrogén-szénarány ez azt jelenti, hogy egy egység nitrogénre 30-35 szénnek kell esni, azért, mert a paránylények ilyen arányba építik be a testükbe. Tehát hogyha kevesebb van, tehát több ugye, arányaiban a nitrogén, akkor elfogják a folyamatok, a természetesen zajló folyamatok, pocsékolni ezt az anyagot, mondjuk ammónia keletkezik belőle, elszáll a levegőbe, hogyha túl sok szén van, akkor pedig a szén fog elégni széndioxid formájában, elszáll a levegőbe. Tehát nagyon fontos, hogy egy nitrogén 30-35 szén legyen a megfelelő arány. Kell hozzá elegendő oxigén, mert ugye a porhadás az égés, lassú égés, és különösen a termofil fázisban, tehát amikor magas hőmérsékletek keletkeznek, nagyon-nagyon magas az oxigén igénye a folyamatnak, ezért kellenek a talajban a növényi járatok, hogy ezek tudják biztosítani a takaróknak a komposztálódására szükséges oxigénmennyiséget. És kell 40-60% nedvesség, mert hogyha nincs, ugye, vagy ha túl sok van, akkor más irányú folyamatok fognak komposztálás helyett zajlani. Ahhoz, hogy ezt a megfelelő nitrogén-szénarányt be tudjuk állítani, ez nem sok tudásra van szükségünk, csupán annyira, hogy azokat az anyagokat, amiket a takaró készítésére használunk, azt 3 kategóriába soroljuk. Vannak a rostos humuszképzők. Ez azt jelenti, hogy minden olyan anyag, amiben az egy nitrogén 30-35 szén fölött van,
a szénnek a mennyisége, tehát mondjuk egy nitrogénre 100, 200, akár 1000 szén jut, ezeket rostos humuszképzőknek nevezzük. Egy frissen learatott szalmába egy nitrogénre körülbelül 100 darab szénegység jut, de hogyha ezt 2 hónapig kínhagyjuk az esőn, akkor mondjuk már 200-250 lesz benne a szén, tehát minél érettebbé válik az anyag, annál inkább nőni fog benne arányaiban a szén. A nyers humuszképzőkben viszont pont az ellenkezője van, tehát ott az 1 nitrogén 30-35 alatt van a szén arány, tehát például mondjuk levágom a füvet, mert azt vágják az emberek leginkább, füvet vágnak, gyepet írnak, ugye abban 1 nitrogénre 10-12 szén jut, de egy kihúzott gyom nagyjából ugyanezt jelenti. Az állati ürülékek, a növényevőknek gyakorlatilag hasonló, mondjuk egy lónak a trágyája hasonló. De például az ember vizelete, ott van a legtöbb nitrogén, ott egy egység nitrogénre csak 0,8 szén jut. Szóval egy ilyen minimális tudás kell ahhoz, hogy megfelelő takarót tudjunk összerakni, mert hogyha látjuk az anyagféleségeket, ugye rostos és nyers humuszképzőkből kell ezt a takarót nekünk összerakni úgy, hogy hát nem mérünk semmit patika mérlegen, tapasztalatban szemünkkel látjuk, hogy ez az 1 nitrogén 30-35 szén rendelkezésre álljon. És még van szerencsénk, mert ezeken túl vannak az úgynevezett optimális nitrogén-szén arányú szerves hulladékok. Tehát ilyen az már általam említett úgynevezett 24 órás istálóalom, abban pont ilyen nagyon optimálisan lesz jelen a nitrogén és a szén, de ugyanilyen optimális, és ezen majd ne csodálkozzon senki, a fáról lehulló falevél. Tehát amikor elválik a fáról a falevél, akkor ezt az optimális nitrogén-szén arányt, ugye azért ne csodálkozzon senki, az erdőben ezért történik az, ami történik, mert ez a 3 feltétel ott adva van. Ugye kivéve a legfelsőbb szinten, ahol egy feltétel nem adott, a megfelelő csapadékmennyiség, nem tud a bomlás megkezdeni. Alatta viszont ez megtörténik. Ugye miből? Tehát bármilyen szerves anyagból keverve, ami megfelel ennek az elmondott feltételrendszernek. Tehát mikor mi van? Ha ősz van, akkor mondjuk kaszálom a sarjút, ugye ez még nem magzott fel, és ősszel már csökkent benne a nitrogén mennyiség, az éppen egy optimális, mint a falevél, akkor az használ. De most nagyon sokan rengeteg hibát elkövetnek, 2 tipikus hibát mondom. Az egyik a tisztán szalmamulcs. Tehát hogyha én csak, szokták nekem mondani, én pont úgy csinálom, hogy maga elmondta. Megterítettem a tetejét szalmával. Na mondom, köszönöm szépen. Hát nem elég jó figyel, ugye. Tehát itt például egy ilyen szalmamulcsolást tetszenek látni. Miért nem jó ez? Nem teljesíti a komposztálásnak a feltételét. Tehát ugye itt sikerült az 1 nitrogén 200 szenet kijuttatni, ebből nem lesz komposztálódás, mert nincs hozzá elég nitrogén. Tehát ez egy hiba. Mi fog bekövetkezni? Be fog nedvesedni az egész, hideg folyamatok fognak játszódni, tehát nem lesz medofil, termofil fázis, mert nincs komposztálódás, és majd teleköltözik neki mesztelen csigával, és akkor elkezd panaszkodni, írni nekem, hogy tele vagyok mesztelen csigával. Tehát magára hozta megint csak a baj, mert nem jól vezette a folyamatot. Hát ez a legnagyobb hiba, amikor, tehát ez az egyik legnagyobb hiba, amikor csak rostos humuszképzőkkel valaki megterít valamit. Tehát ez a hagyományos mulcsolás, ezt tessenek elfelejteni, tehát ugye ez nem fog komposztáláshoz vezetni. Védi a felszínt, egyértelmű, de ugyanakkor meg is akadályozza, hogy a felszín fel tudjon melegedni, mert a napfény behatolását megakadályozza. A másik hiba, amikor meg csak túl sok nyers humuszképzőt használunk, mert akkor értelemszerűen erjedéses folyamatok fognak lejátszódni, toxikus folyamatok is lejátszódnak, tehát nem túl sok jót teszünk. És van az úgynevezett földmulcs, amikor már valaki érett komposztot rak ki a földnek a felszínére. Valójában szeretném elmondani, hogy amit egy komposztdombon komposztálunk, vagy egy úgynevezett siló komposzt berendezésben komposztálunk, az csak korhany. Ugye akkor válik humusszá, ha érintkezett a talajnak az anyagi ásványaival. Tehát tetszenek érteni,
az, amit én mutatok önöknek, ez tulajdonképpen nem más, mint egy komposztálás, egy úgynevezett sík komposztálás. Nem egy silóba komposztálok, hanem 50-60 centin szétterítem ezt az anyagot optimális összetételben a talajnak a felszínén, ettől sík komposztálás, de miután érintkezik a talajnak a felszínével, megvan az esély arra, hogy ne kormány keletkezzen, hanem valójában humusz keletkezzen, tehát televény. Jó? Tehát ez egy nagyon lényeges különbség a kétféle dolog között. Nem, ugye talaj erő utánpótlás szempontjából kívánatosnak tartjuk azt, hogyha kész komposztot juttatunk ki a talajnak a felszínére, de szeretném elmondani, hogy az az óriási különbség a kettő között, hogy itt nincs meg a hószint. Tehát nincs meg a védelem. Tetszik érteni? Tehát elpocsékolom ezt az értékes anyagot, ha valaki ezzel takart, akkor legalább takarjon rá 2-3 centi szalmát a tetejére, hogy ezt az ószintet létrehozza, és ez a védelem meglegyen. Ezek a tipikus hibák, amiket nem szabad elkövetni, de egyébként, hogyha tényleg úgy csinálják, hogy elmondtam, akkor azt fogják tapasztalni, hogy ősszel az első évben megrakják ezt a 50-60 centi vastag takarót, ami brutális, ugye külső anyagbevitel, mert ezt valahonnan be kellett vinni ebbe a rendszerbe, majd azt fogják észrevenni, hogyha ezt októberben megtakarták, akkor ez a folyamat, egy komposztálási folyamat fog végbe menni, és május végére, tehát pont amikor már nincs szükségem arra, hogy hő keletkezzen, akkor május végéig ez úgynevezett kormányra fog átalakulni. Tehát nincs még humusz, de kormány van. Összeesik gyakorlatilag ez a takaró néhány centi vastagságra, ez attól is függ, hogy milyen volt a tél. És őszre pedig azt fogjuk látni, hogy már egy körülbelül 50-60 centi vastag humuszból egy mindössze 1-1,5 centi, vagy takaróból mindössze 1-1,5 centi televény keletkezett. Tehát nagyon kevés keletkezik, viszont ez már megvan. És akkor a következő ősszel megint rátakarok, de csak annyit, hogy amennyi kormány keletkezett, vagy humusz keletkezett, annyival kevesebbet. Tehát viccesen mondanám, 58,5 centit. Jó, és a következő évben már csak 56 centit, vagy 50. Tehát mindig amennyi keletkezett, annyival kevesebbet. És el kell jutni odáig, hogy amikor már kialakult tehát regeneráltam a feltalajt, és helyreállítottam ugye a talajnak a normális szintezettségét, tehát ezt a bizonyos A1 szintet, a televényt is létrehoztam, akkor abban lehet hagyni ezt az őrületet, ezt a nagyon nagy külső inputot, és akkor már önfenntartóvá válik a rendszer, mert csak az, ami a kertemben zöld anyag keletkezett, és amit nem használtam fel az étkezésbe, ugye ezzel takarok vissza. Hát én ezt az állapotot tulajdonképpen 14 év alatt értem el, és majd szeretném is megmutatni önöknek, hogy hogy néz ki jelen pillanatban a talajon. Jó. Mielőtt ezt megmutatom, egy kicsit szeretnék más dolgokról beszélni, mert tehát, teljesen nyilvánvaló, hogy mindennek az alapja, hogy ezt a normális talajéletet és talajfelépítést regeneráljam. Ez a legfontosabb egyik lépés, ugyanakkor ezzel párhuzamosan számos más dologra kell gondot fordítani, amivel egyetértettem, hogy a kertésznek meg kell tervezni a kertjét, amivel viszont nem értek egyet, ugye az, hogy nem a kertjét kell megtervezni, hanem a kertjét a környezetével kell együtt megtervezni. Mert semmi nem értelmezhető a maga környezete nélkül, de így néz ki az én kertem madártávlatból, és azt tetszenek látni, hogy a kert körbe-körbe van kerítve több sorban is fákkal. Tehát tulajdonképpen fák közé van beékelve a kert, a bokrokat még nem is látjuk, mert itt előbb látunk egy sombokrot, de mindenféle bokor van vele, nem csak olyan növényeket kell ültetni, amik a számunkra hasznot hoznak, majd elmondom, hogy miért, de azt tetszenek látni, hogy körbe van a kert ültetve. És ennek az a lényege, azért kell ezt nagyon tudatosan megtervezni, az emberek azt gondolják,
hogy hát süsse már a nap azt a növényt, mert nem fog nőni, nem fog jó termés hozni. És akkor szegény növény, ugye ott van azon a tűző napon, ott sillődik. A növénynek, hogyha valaki kis tudományt visz bele, ugye azt lehet látni, hogy ha nő a napsugárzásnak a mértéke, akkor ezzel egy darabig párhuzamosan emelkedik a fotoszintézisnek az intenzitása, viszont elér telítődési pontot, amitől kezdve nem hajlandó. Tehát én egy idő után hiába juttatok több fényt a növénynek, az a növény csak szenvedni fog attól a hőtől, amit a napból kap, tehát ezt teljesen fölöslegesen teszem ki neki. Tehát voltaképpen mit kell elérjek, hogy szórt fényt tudjak a növénynek állandóan biztosítani. És ennek megfelelően tervezem azokat a növényeket, amiket elültetek, ugye, mert szórt fényt juttatok, tehát nagyon fontos, hogy magának a leveleknek a fény reflexiója az, hogy fog a növényhez elérni, mennyi fényt juttat oda, de nem direkt hőt, tetszen érteni. Tehát úgy van a kert megtervezve, hogy mindig legyen olyan rész, ahol süti a nap, és amikor körbejárja, akkor ugye természetesen itt a fénytűrő, árnyéktűrő, közepes fényigényű növényeknek az ültetésénél ezt majd figyelembe fogjuk venni. Hát itt egy másik nézetből látjuk a kertet és ezt az árnyékoló hatást. A következő nagyon fontos dolog a kert tervezésnél, ez a bizonyos mozaikosság. Tehát ez, amit már elmondtam, hogy soha ne tegyük meg azt, hogy monokultúrát létesítünk, egymás mellé ültetünk minden egyféle növényeket, ebben persze van kivétel. Hát most a petrezselyen például ugye növekedés gátló hormonokat termel, tehát őt nem érdemes mással társítani, mert azt fogjuk észrevenni, hogy más nem nő mellette, tehát őket együtt kell. Ugye a dinnyét is együtt kell ültetni, mert hogyha egyenként próbál valaki dinnyét ültetni, ezt a dinnye nem fogja szeretni. Ennek is megvan a maga oka, de ettől függetlenül ugye arra kell törekednünk, hogy maximális változatosságot érjünk el a kertbe. Tehát így néz ki egy ilyen maximális változatosság, mindenhol van minden benne. Tehát azt szokták volt mondani a biogazdálkodásban, hogy van kétféle dolog, az egyik az egymás utániság, tehát a vetésforgó, a másik meg az egymás mellettiség, hogy társítunk össze növényeket. Hát amikor már így növényeket társítunk, hogy akkor többet ültetünk egymás mellé, tehát ezt el lehet fogadni módszerként, de higgyék el nekem, hogy nem kell ezzel egyáltalán törődni. Itt van egy növény, ott van egy növény. Hát csak megtaláljuk ezen az 500 négyzetméteren, hogy mit hova ültettünk, szóval nem kell annak sorban lenni. Jó? De még ennek mindig nem mondtam el az okát, de mindjárt el fogok odáig is jutni majd a növényvédelemnél. Én nem tudom, minek van ez itt. De a élőhelyi változatosság. De nagyon sokan sajnálják azt, hogy a kertükben helyet foglaljon olyan, hogy mondjuk egy ilyen öreg, nagy, odvas fatöltöt berakjanak. Az én kertem az tele van egyébként ilyenekkel, meg mindenféle butaságokkal, amik hát nem teremnek, és csak foglalják a helyet. Viszont mondjuk pontosan ez alatt a fa alatt élnek az én zöld barangyaim. Egy másik alatt él a fürgegyíkom, aztán egy kőrakás alatt ott él az erdélysikló, és hát szóval mindenkinek megvan a maga lakója, és hát én nem küldöm ezeket a úgynevezett kártevőket, hanem én hívom, hogy gyertek nekem, csináljatok egy kis rendet. Itt a következő tervezési szempont az a klimatikus szempont, tehát ezt is teljesen tudatosan kell létrehozni. Mutatok önöknek egy medvőhányót, ezt rekultiválom most. Ez egy sík terület volt, így ahol ezt tetszenek látni. Most, hogyha ez egy sík felület, a nap ráesik, ugye egyformán sütik minden részt, jár rajta, egyformán fog felmelegedni. Abban a pillanatban a területnek nincs dinamikája, mert egy veretük egyféle lesz. Abban a pillanatban, miért ezen elkezdek dombokat kialakítani, mit csinál a kertész? Utálja a dombokat, még ha van egy hangyabó és szétferi a izéjével, a kapájával, elhúzza. Ugye? Tehát azt kell megjegyezni, hogy minél változatosabb az a felszín, annál nagyobb lesz a dinamikája. Tehát képzeljük el, hogy mit tudom én, csinálok egy dombot, van északi oldal, van keleti oldal, déli oldal, nyugati oldal. Melyik fog jobban felmelegedni? Délről süt a nap, felmelegszik a déli oldala, majd délután a nyugati oldala, keleti oldal északi, de ehhez képest hűvösebb,
ugye mi keletkezik? Légnyomás különbség keletkezik, hőmérséklet miatt. Légnyomás különbségek szeretnének kiegyenlíteni, rögtön létrejön egy légmozgás. Hogyha ezt mindenütt egyformán sütem, ezt nem fog létrejönni. De millióféle dinamikát állítok elő azzal, hogy egy terepet változatossá teszek, tehát azzal, hogy egy szántókövet kiegyenlítek, vagy a kapával szétverem a vakontúrást, meg a izét, tehát ezzel semmi jót nem csinálok. Ki kell használni az ebben rejlő lehetőségeket. Hogyan kezdjük el ezt a valamit, ha valaki szeretné ezek után még ezt elkezdeni, és most már végképp nem ment el a kedve. Tehát általában a gyomtalanítással szoktunk kezdeni, azért, mert az évelő gyomok, ugye azok értelemszerűen, hogyha benne vannak egy kertbe, akkor azok ki fognak kelni, tehát attól évelő gyomok, és ezért nem muszáj ezt csinálnunk, mert a probléma magától is megszűnik, csak esetleg mondjuk ahhoz, hogy egy apró szulák eltűnje a területünkről, 7-8 évet fogunk várni, hogyha ezt nem tettük meg. Tehát ugye a permakultúrában használatos módszer. 3 hétre letakarjuk, 1 hétre kitakarjuk, 3 hétre letakarjuk, 1 hétre kitakarjuk, 3 hétre letakarjuk, kész. Magyarul nem akarom elmagyarázni, tehát kihasználtuk az évelő gyökeréből a tápanyagot, mert ő annak az akkumulátora, és nem hagytuk ezt az akkumulátort tölteni, csak használtuk. Ja, most visszamentem. Ja nem, hogyan használjuk? Na jó, tehát ugye ez a hogyan használjuk című dolog. Itt fogok mutatni valamit, ami nem ildomos. Ezt a hibát én is elkövettem az elején, de az ember a hibáiból tanul. Tehát egyszer ültettem egy burgonya monokultúrát a kertembe. Ez nagyon az elején volt. De most elmondom, hogy kell benne burgonyát ültetni, aztán soha többé nem csináltam. Tehát ugye ott van az a április van, akkor ültetünk nagyjából burgonyát. Tehát tetszik látni, hogy nem komposztálódott még ez, tehát felismerhető az a mulcs, amit kiraktunk, kicsit összeesett, kicsit érett, széthúztam egy vas villával, nem húztam le a talajig, maradt még alatt egy kis mulcs, és akkor ezekben a barázdákba elraktam a burgonyát. Ezt lehet is ott látni, csak most nem lehet látni a fényviszonyok miatt. Akkor utána visszahúztam rá azt, amit leszettem a villával, teljesen betakartam ebbe a szalmába az egészet. Már régen mindenkinek kikelt a burgonyája, itt még nem történt semmi, jönnek a hülye város, és akkor egyszer csak majd aztán mégiscsak ki kell a burgonya, és egyszer csak azt fogjuk látni, hogy valami hihetetlen vitalitásról tanúskodik ez a valami, ezt abból lehet látni, hogy méregzöld a levele. Amikor méregzöld a levele, akkor van jó kondícióban a burgonya, mert akkor termel szolanin, tehát akkor termelünk magának egy végű anyagot. Ha ezt az állapotot elértük a burgonyánál, akkor mérgező a számunkra, de mérgező a burgonyabogárnak is, és ezért ugye önmagát meg tudja védeni a burgonyabogártól, nem kell védeni semmit. Itt most számunkra nem vitaminokat, meg hasznos beltartalmi értéket termel, hanem egy káros. Tehát ezért a burgonyát is iktassák ki. Elnézést, hogy kérdezem meg, hogy ez a felvétel, ez mikor készült? Tehát amikor elkezdte ezt a talajtakarásra, rögtön az első évben? Hát ez szerintem vagy a harmadik évben készülhetett, de készülhetett volna az első évben is. Tehát ilyen burgonyát az első évtől kezdve lehet ebben a mélyútban. De én elkövettem ezt a hibát, azért is mutatom, hogy nehogy elkövesse még egyszer valaki ezt a hibát. Tudnék, a következő történt, nem bírom kiírtani a burgonyát a kertemből. Na, megmondom azt is, hogy miért nem bírom kiírtani a burgonyát a kertemből. Hát így néz ki egy ilyen tőburgonya, amikor ez terem. És nem azt akarom mondani, hogy milyen sok burgonya van alatta. Hát egyrészt, hogyha jól lehet látni, akkor tessék megfigyelni a talajnak a morzsalékonyságát. Tehát ugye itt lehet látni, hogy valóban ez egy televény talaj, de amikor itt nem lehet kapálgatni, meg töltögetni a burgonyát, és mint a múlcsot fogom kapálni, vagy töltögetni. De amikor kész a burgonya, akkor az ember megfogja az üstökénél, de 2-3 méteres, sőt, valamikor 4 méteres szára keletkezik a burgonyának, és ez megfogja az ember az üstökén, és kiemeli. Na most ebben ugye mondom, hogy nagyon óvatosan kell ezt csinálni, mert minél jobban felsértem a talaj felszínt, annál jobban magamra hozom a gyomokat. Tehát
ugye ezt ilyen kímélő módon kell megcsinálni, kihúzom, utána nem kezdek majd még el benne turkálni, meg kereskedni, hogy mi van ennek, viszont oda következő néhány burgonya benn marad. Ősszel visszatakarom valamit, és akkor a következő, az mindenütt burgonya kell. Tehát ezért nem tudok, mondom, egyszer ültettem burgonyát, még most sem tudtam megszabadulni, pedig már nem szeretnék burgonyát enni, mert olyan jó kis tudományra tettem szert, hogy azt már nem szeretnék. És ehelyett elkezdtem édesburgonyát termeszteni, majd erről is mutatok valamit. Tehát ez az egyik hozzáférés, hogy direkt a mulcsba ültetek. A másik hozzáférés ehhez a területhez az az, hogy a keletkezett humusz, tehát persze ez kell, hogy már legyen keletkezett humusz, azt felhúzom bakhátba, ugye így néz ki egy bakhát, és majd a bakhátaknak a közét kimulcsolom. Tehát ezt tetszenek itt látni, ott van egy felület, azon az a humusz, köztel pedig kitöltve a mulcsa, és akkor ebbe tudom ültetni az apró magvakat. Majd, hogy ültetem az apró magvakat, azt elmondom. Itt is tetszenek látni egy ilyen úgynevezett kéreg mulcsot, ez az édes burgonya termesztés. Ezt igyekeztem már most kigyomlálni a burgonyát. Így néz ki az édes burgonya, megkukkolva. Ez egy 2,5 kilós, a nagyobb bumba, a kisebb egy kilós. Azt szokták mondani, hogy ilyen 1 kiló terem alatta, nekem ilyen átlag 4 kilós van. Na, most már közelünk a végéhez, de ez a legfontosabb rész, hát a növényvédelem. Tehát azt mondtam, növényvédelem tetszett látni kérdőjel. Szükség van növényvédelemre? Nincs szükség növényvédelemre. Azért nincs szükség növényvédelemre, mert ha elhisszük az ökológiát, akkor ugye az ökológia azt mondja, hogy a természetben a különböző folyamatok, értelemszerűen a különböző élőlények korlátozzák, ökológia nagy képén fogalmaz, limitálják egymást. Tehát ennek az a lényege, hogy nincsenek túl nagy megszaladások a természetben, hát néha előfordul ott is, hogy valami nagyon felszaporodik, de miután minden korlátoz valakit, hogyha én egy nagyon vegyes rendszert állítok össze, ugye, abban mindig meg fogjuk találni azt, hogy ki kit korlátoz, és innentől kezdve nekem nincs szükségem semmiféle növényvédelemre. Ennek ellenére szeretnék néhány dolgot felsorolni, hogy mi mindent követünk el annak érdekében, hogy ezzel a mesterséges növényvédelemmel ne kelljen foglalkozni. Tehát a legjobb növényvédelem az egészséges növény. Tehát tetszettek látni a burgonyát, megfelelő talajból lesz megfelelő egészséges növény. A második az az egyedi tulajdonságoknak a kiaknázása. Ugye a negyedik, ez a maximális változatossága, ökobaj, ez a növénytársítás, vetésforgó, szerűség próbálja ezt. Van itt valami, amire nem fogok visszatérni, beteg részeknek a helyben hagyása. Kérem szépen, hogyha én a betegséget elviszem onnan, egy fa beteg lett, levágom az ágát, de rögtön, majd aztán fűrészsel is átviszem a betegséget. De a lényeg az, hogyha én a betegséget eltávolítom onnan, akkor nem lesz semmi, ami ki tudja az ellenszerét, ugye az, aki őt majd limitálja termelni. Tehát ezért mindig ott hagyjuk a beteg növényi részeket, hogy ezzel segítsük elő az önvédekezését a rendszernek. És ugye önszabályozó ökológiai rendszereket építünk fel. Jó. Azt szeretném meg elmagyarázni, hogy mi a csodáért kell nekünk ez az egészséges talaj, ez a bizonyos teremény, és nem ugye bekavarva, az a humusz beszántva, mit tudom én már, szóval 1,5% a talajnak humusz, vagy már annyi sem. Tehát ugye, hogy miért szükséges nekünk ez a bizonyos tereménytalaj. Ezen a képen egy hajszálgyökeret tetszenek látni, és mindaz, aki a hajszálgyökerekhez még hozzá kapcsolódik, azok gombafonalak. Ugye, ennek egyszerűen mit szeretne ez a növény elérni? Ugye a növény azt szeretné elérni, hogy minél nagyobb talajfelületről, talajmennyiségből szedje a tápanyagot és szedje a nedvességet. Viszont
ugye szerkezeti okokból nem tud vékonyabb hajszál gyökeret létrehozni, mint amennyit létre tud. Egyszerűen ugye maga a konstrukciója a gyökérnek, a felépítése nem teszi lehetővé, hogy ez egy bizonyos vastagságnál vékonyabb legyen. De neki még ennél vékonyabbakat kellene létrehozni, ezért társul, szimbiózisba ér például a gombafonalakkal. Amikor egy mag kikel, akkor az első dolga az, hogy ahogy a gyököcskét növeszti lefelé, elkezd különböző tápanyagokat, például cukrokat, például szabad aminósavakat a talajba juttatni azért, hogy ezeket a paránylényeket, illetve ugye, gombákat magához vonzza, úgy nevezik ezt a folyamatot, hogy gyökér kolonizáció. Tehát kolonizálja ezeket a paránylényeket, akik majd velük szimbiózisban élve lehetővé fogják tenni azt, hogy a talajban egyébként rendelkezésre álló tápelemeket felszívhatóvá tegyék a növénynek a számára. És egy nagyon fontos dolog, hogy minden egyes növénynek más és más kolonizációs képessége van. Vannak növények, amik nem kolonizálnak semmit se, mert ugye olyan anyagokat termelnek, amik nem magához vonza, hanem elriasztja ezeket a paránylényeket, neki nem kell ez a segítség, viszont ugye nagyon sok faj pedig kolonizálja ezeket. De viszont ennek megfelelően minden egyes növényfajnak más és más kolonizációs képessége van, mint hogy nekünk más a új lenyomatunk. Most ez azt jelenti, ha más és más a kolonizációs képesség, akkor a talajban más és más tápanyagokat képes mobilizálni a növény számára. Akkor innen megérthetjük, hogy mi a sokféleségnek a jelentősége. Ugye? Tettem rá célzást, hogyha én egy monokultúrát ültetek olyan növényből, aminek nincs nitrogénkötő baktériuma, akkor ki a csuda fog neki nitrogént szolgáltatni? Senki. Ha vegyesen ültetem ezt a kultúrát, igaz, akkor lesz, aki a számára nitrogént kössön és nitrogént szolgáltasson. És persze ezt egymás után is megtehetem, meg egymás mellett is megtehetem. De a természetben ez mindig egymás mellett történik meg. Ezért vannak növénytársulások, tulajdonképpen tudattalanul, de ezek a növények ugye segítik egymást abban, hogy mindig rendelkezésre álljon az a tápelem, amire valakinek szüksége van. Szóval ez egy csoda világ, ami ott a talajba végbe megy. Na, ezek után mutatnám meg a televényt, ami ez alatt a 14 év alatt képződött. Hát ott a talajnak a felső 20-25 centi sötét része, elég kár, hogy nem lehet túl jól látni. Ez tehát ugye ott az a humusz, vagy televény, ami ennyi év alatt képződött, és alatta látjuk az eredeti valamikori feltalajt, ami hát tulajdonképpen egy ilyen agyagos kavics volt, hát igazából bolygatott, tehát technoszójúnak nevezhető valami. Na most, és hogyha jobban látnánk ezt a képet, akkor azt is lehet látni, hogy ez a valamikori feltalaj, ami most itt altalaj, ugye milyen mértékben alakul át. Ott például látunk benne éppen mondjuk egy vakontnak a járatát, az be van tövődve humusszal, és tessék megnézni, hogy milyen humusz bemosódások vannak, amik egyrészt a gyökér mentén töltöttek be, hogy a különböző talajlakó állatok aktivitásán keresztül keverődtek be a talajba. Tehát ez a valamikori feltalaj, amit tényleg nem lehetett szétszedni, vagy szétvenni, most ebből kiveszek a kezembe, akkor szét tudom gyakorlatilag morzsolni, mert ugye ezek mellett, a repedések mellett már elválik egymástól. És ez egy ilyen gyökér kolonizált karalábé, amit az elején is tetszettek látni, mert nem attól ilyen nagy, mert a piacon ilyen nagyot árulnak, hanem azért, mert ha én ezt kihúzom, ezt a karalábét ebből a televényből, akkor tetszenek látni a gyökerén azt a kolonizációs folyamatot, amit az előbb mutattam. Ha én ezt ugyanezt kihúzom az eredeti agyagból, ha van egyáltalán mit kihúzni, akkor semmiféle ilyet nem tetszenek majd látni a gyökerén. Tehát ez a kettő közötti különbség, és hát tessék megnézni, hogy mennyi zöld lombot rakott föl magára. Hát
abnormális, ahogy kinéz az egész gyakorlatilag, de hát a televényből televénynövény fog kifejlődni. A következő ilyen növényvédelmi trükk, ezt javaslom, hogy majd ne csinálják, mert akkor engem fognak szidni. Én ezt megtehetem, mert türelmes ember vagyok. Hát egyedi genetikai tulajdonságoknak kiaknázása. Kérem szépen, ahogy nem szánt, nem áll senki a természetbe, úgy nem is ültet magot se. Tehát a fákról, növényekről lehullanak a magok, ráhullnak a talaj felszínére. Ugye tudjuk, valamelyik termékeny talajra, valamelyik kövesre, de az a lényeg, hogy én is ezt csinálom, én sem ültetek magot, hanem kitakarom azt a felszínt, ahol szeretném, tehát a televény, kitakarom a talajt, ahol szeretném a magot elültetni, jó sok magot szétszórok a televénynek a tetején, és majd magja válogatja 3-5 cm nedves szalmával, tehát úgynevezett OO szinttel visszatakarom, és nedvesen tartom addig ezt a felületet, hogy ki nem kell. Na most kérem szépen, mi itt a különbség aközött, amikor a kertész magágyat készít, a magágyba gondosan beleszórja a magot, betakargatja, belocsolgatja. Ugye ebben az esetben az összes magja ki fog kelni, mert hogy előkészítette rendesen neki a magágyat. Az én magjaim közül viszont csak az fog kikelni, amelyiknek a legmagasabb a fitsége. Tehát ugye ezzel tudom kiaknázni az egyedi genetikai tulajdonságait, hogy a legfittebbek keletkezzenek azért, mert mi volt a célom? A célom az egészséges növény volt. Nem az, hogy minden növény kikeljen, hanem hogy egészséges növényem legyen, mert ez fogja majd az egészséges táplálékot a számomra előállítani. Hát így néz ki, mondjuk ez a petrezselyem volt, ugye, és aztán így néz ki. Mozaikosság, sokféleség, már beszéltem róla, de nem tudom eléggé hangsúlyozni. Ebben az is belefér, hogy a Isten gyaloltatok, a szilvafán terem, és így tovább, és így tovább. Itt van a fatörzs a békáimmal, és akkor még egy ilyen néhány önszabályozó történetet szeretnék elmesélni. Itt van ez a kelkáposzta. Azért mutatom, mert tessék megnézni, hogy nincs rágás, nincs csigarágás a levelén. Márpedig ugye, mindig jönnek nekem, hogy ez a múzs tele van csigával. Ez a múzs nincs tele csigával, egyrészt mert ott van az a nagy fatörzs alatta, az zöldvarangyal, ott vannak benne a bábrablók a fa alatt, tehát hogy ott van az, aki a csigákat féken tartja, de van egy olyan szervezet, akit mi nem látunk, de leginkább féken tartja a csigákat, ezek pedig úgynevezett parazita fonalférgek. Tehát amikor ugye itt a komposztálódás zajlik ebben a bizonyos mély múcsban tavasszal, akkor a komposztnak a felépülési fázisában megjelennek ugye az a domináns faunája, akkor a fonalférgek. És ezek a parazita fonalférgek parazitálják a csigát. Tehát egyébként amúgy nem sok értelme van ennek az egésznek, mert ott nincs amúgy se csiga, mert hogyha a komposztálás van, hő keletkezik, az pedig utálja a hőt, tehát nem fog oda menni. De a lényeg az, hogy ugye tudja ezt a biokertész is, és akkor nem aszlub néven megveszi a multitól a nem tudom én hány ezres kiszerelésbe a parazita fonalférget. Minden évben megveszi, ugye berakja a kertjébe, jön a csiga, találkozik a fonalféreggel, csiga elpusztul, jön a többi csiga, megeszi az elpusztult csigát, és így adja tovább ugye a fonalférget, pusztul ki. Következő évben megint mehetek a multihoz, vehetem meg ugye ezt a szerelvényt, egyszerűen azért, mert nem volt meg a feltétele annak, hogy ezek ott természetes körülmények között legyenek. Viszont, hogyha ott van ez a talajtakaró, ugye, és a természetes folyamatok zajlanak, akkor ez a parazita fonalféreg, ha nem is akkor a mennyiség, ez folyamatosan jelen lesz, és korlátozni fogja a meztelen csigának a jelenlétét. Szoktam mondani, hogy 10 000 forintot adok meztelen csigánként, aki a kertemben meztelen csigát talál. Én már 3-at találtam, ez a tisztesség, hogy megmondjam, de hát nyilván ugye kívülről képesek azért csak bejönni, és amíg ez a fertőzés nem történik meg, vagy valaki le nem ragadozza őket, hát addig bejönnek. Aztán itt van egy következő történet, ugye ez mondtam, hogy a szélé több sor
gyümölcsfa van ültetve az árnyékolás miatt is, meg az élőhelyi változatosság miatt is. És van itt nekem 6 darab bírsalmafám ebbe a rendszerbe, és hát nagyon szerettük volna a terem a bírsalma, mert számítottunk egy kis bírsalma pálinkára, na de nem akar sose teremni, amikor megvettük ezt az egészet. Volt ezen tűzelhalás, ugye rengeteg levéltető, meg minden kutyafüle. De viszont ezek a sarjak nem voltak itt, mert az előző gazda az mindig gondosan levágta, engem is úgy tanítottak, hogy tessenek szívesek ettől megszabadítani ezt a mondja a kertész, elszívja. Hát emberek, hát miért szívná el? Hát levél van rajta, fotoszintetizál. Hát mit szív el? Hát hogyha ő fotoszintetizál, visszapótol a gyökérbe, ő is, hát nem csak azok a levelek, amik a fán vannak, mi baj van ezzel? Na, én lusta kertész vagyok, mondom, vagyis nem kertész, hát hogy ott hagytam. És hagytam, hogy nőjön. Képzeljék el, hogy 3 év eltelt, elkezdett teremni a bírsalmafon. És rájöttem akkor, hogy ez egy betegségfilter. Mondok egyetlen példát, a levéltető. Ugye levéltetőt a hangya viszi fel a fára. Na most jön a hangya, szájába levéltető fej, petély, megáll itten, és azt mondja, most melyiken menjek föl? Hát melyiken fog felmenni, az se hülye, ott az a nagy vastag törzsön, a fa tetejére fölcipelni a levéltetőnek a petélyt, ide hordja föl. Hát itt van rajta ennek a végén néhány levéltető, jól el vannak, amúgy meg majd amúgy is jön a katica, és akkor odafent meg már egyáltalán nem jut levéltető, úgy higgyék el. Tehát így megszűntek ezek a dolgok, kiderült, hogy ez egy filterként működik, meg hát nem, hogy elszívja a növényt, de erősíti. Szóval minek dolgozzak rajta, amikor itt van ez a természetes dolog, ami úgyis önkorlátozza magát. Tehát ez itt van ez a vakon szegény, mert ez sajnos ugye a kutya hozta a felszínre, és hát nem tudom ezt a kutyával megbeszélni, de a lényeg az, hogy le tudtam fényképezni, és nem a mulcsban van. Képzeljék el, hogy abban a teleményben, hogy a lukat tudna ásni, ha ásni is rögtön ráomlana, mert hogy ez egy olyan porhanyos dolog. Ez nincs benne, lent van az altalajban. Nem éri már a növények gyökerét, nem tudja őket kitúrni, de ugye ott járkál az altalajban, csinálja ezeket a járatkákat, és ott szellőzteti nekem folyamatosan a mulcsot, tehát adja hozzá az oxigént, illetve tetszettek látni, hogy ez a humusz néha beszakad ebbe, amikor ezek a járatok eltövődnek, és akkor egy keverő hatás jön létre. Tehát nem kár, hanem haszon. Vagy akikről mi úgy véljük, hogy az ellenségünk, azokról mind kiderül egy ilyen rendszerbe, hogy nélkülük nem is tudnánk megmozdulni, ezek mind kellenek oda, és akkor képzeljék el itt a vége.